Remekeltek a dél-zalai sportolók a lábtollabda világbajnokságon. Az emplénese négy játékost, Kunics Réka mellett Lukács Mártont, Huszár Emilt és Horváth Gergőt delegálta a válogatottba, a kanizsai lábtollasok edzője Takács Endre pedig szakértelmével segítette a nemzeti csapatot a Franciaországban rendezett világeseményen. A magyar küldöttség egyetlen érmét a női csapat soraiban Kunics Rékával szerezte. A tornán végül még egy negyedik, egy ötödik és egy hatodik helyezést értek el a magyar sportolók. A pontversenyben Vietnám, Kína és Hongkong mögött legjobb európaiként a negyedik helyen végzett a magyar válogatott.